Sziasztok, nagyon vékés ez a Shieldcraftos UHC, ez lesz a TESZ játékunk 1.9 alatt. A W15, vagy 15W és 45A nevezetű verzió számmal, snapshottal fogunk játszani. Teszteni fogjuk, hogy mennyit bír a szerver, de rengeteg bonyodalom volt, és rájöttem, hogy miért is nem szerveztünk mi olyan sok UHC-t. Hát borzalmas egyébként, már egy 4 órája csak szenvedünk vele, de most talán sikerülni fog. Itt van velem egyébként Jani, Sanya, Kacsa, Akaris, Zsani, Hidan, Laci és Proszkály. Hi. Hello. Church. Hello. Hello. Azt mondják, nagyon egyszerűek, van 4 csapat. Amelyik csapat túléli ezt a PvP ütközetet, az győz. Vagy hogyha valaki legyőzi az Ender sárkányt, az is szintén győzelemnek számít. Ez a verzió lesz a legvalószínűbb. Igen. Még sose volt rá precedens, de... Nem, de külföldiek közül már volt rá példa, nálunk még nem. És mi van akkor, ha újra legenerálom utána a Ender sárkányt? De most már le lehet? Hát ez a UHC Blocks nevű csoda, ez automatikusan felismeri, hogyha valaki megöli az Ender Dragont, és akkor vége van. Ja, zsír. És mindenki generál egy endportált a UHC-s mapon belülre is? Mert ki lenne, ha csak World Borderen kívül lenne átjáró az endbe? Hogyha nincs átjáró, hát akkor nincs. Tehát igen, ez is hozzátartozik. Tehát csak akkor tudsz átmenni, hogyha a portál még a határon belül van. UHC Blocksot használunk egyébként, és ez csak egy parancs. Tehát ezt command logba beírod, engedélyezik el a command logot a server properties-ba, és beírod a kommandot, először ki fog dobni, legalábbis engem kiszokott, utána visszacsatlakozol, beindítod a kommandokat, és akkor elindítja nektek ezt az UHC-s szobát. És van egy másik parancs, amivel pedig a további beállításokat aktiválhatjátok. Tehát ilyenek, hogy látszódjanak a életjelek a név alatt, akkor a nehézséget be lehet állítani, hogy hány percenként jelezzen, tehát videó felvételnél ez hasznos. Csapatsebzést itt tudod kikapcsolni, tehát ez mindenképpen kell, hogyha csapatos UHC-t akartok játszani. Na mindegy, szóval mindenféle finomságot találtok, de az első könyvben van maga az indító gomb, úgyhogy szerintem kezdhetjük is, és akkor majd, hogyha elindult, akkor még egy kicsit várjatok, hogy stabilizálódjon a szerver. Tényleg Jan is a tick time-ot beállítottad? Minusz egyre átírtam. Na, ezt is hozzá kell tennem, hogy a tick time-ot minusz egyre állítsátok, mert a Vanilla Minecraft automatikusan kiklessel, hogyha, nem tudom mekkora volt az alaphatár, de hogyha egy, azt hiszem egy perc volt, ugye? Körülbelül. Tehát, hogyha egy percnél nagyobb a tick, akkor automatikusan kiklessel, na most ez nekünk nem kéne. Na jól indítsuk szerintem. Na várjátok, túl kicsi lett véve. Valaki mókolt a könyvbe? 4.96-ra lett levéve, pedig nem én nem vettem, az biztos. Legyen 5.12, ez sok. Nem, az nagyon kicsi. Most két fős, tehát 4 sokat lesz. Na, induljon a móka. És akkor én viszont elkezdem szétrámolni az embereket közben, teljesen. Okay. Akkor én is húzódom szét. Na sziasztok, Sanya vagyok, itt van Kacsa, és akkor UHC-t nyomatjuk. Ő ezt a fát üti, akkor én meg ezt fogom. Igen, sziasztok. Na, le kell győzni mindenkit. Mire játszom? Kifárasztásra, gyors gyémánt szerzésre. Mire játszunk? Hát nekem igazából mindegy, én már próbáltam elég sokfélét. Mindegyiknek megvan előnyi hátránya, úgyhogy ahogy gondolod. Na, de jó, hogy nem hullik szét a fa. Ja. Fának a levele. Még sapling meg alma, az kellene fog nagyon. Igen, igen. A sapling van, csak egyetlen egy almát se dob. Hát szerintem a közelünkben nem rakott le senkit, azért shift-tel mászkálok. 150 blokkra dobott el mindenkit. Ja, tényleg mondjuk jogos. Akkor nagy gáz nem lehet. Jaja, most az elején még nem. Ha nem szaladnak már felénk egy fakarda. Reméljük.
Azon gondolkozok, hogy ezeket az achievementeket nem kéne alkalmazni, tehát valamit ki fogok hagyni, nehogy lássák, ha például gyémát ott találok, vagy megnyitom a kaput. Ja. Na, ütő fákat én meg, akkor megyek lefele. Jó. Gondoltam egy fészek fát így összegyűjt. Jó. Addig közben hullanak a lombok, hát ha lenne alma. Aha. Gomba! Az is jó olyan majd. Na, valahol úgy kéne elrejteni a lejáratot, hogy ne lássa senki, csak mi. Egy crafting table. Leestél a székről? Körülbelül. Ja, nem kell nekem rönk semmire, most egyelőre. Csinálok is egy csalkányt. Ja, van egy kis akadás, de nem vészes. Ja. Már körbe kéne nézni, hát talán állott. Jaja. Én meg itt szerintem, hogy ne is legyen unalmas, szerintem gyorsítok valamit, hogy míg lemegyek. Felgyorsítom az epizódot. Majd ha lent vagyok, akkor majd újra jövünk. Így legalább nem kell beszélnem. Ó, bakker, mit találtam? Szerinted tehenet vigyünk le magunkkal, vagy ölje meg mind? Hát mivel viszed le? Letolod, vagy mi? Hát búzával lecsorolod. Ja. Miért? Minek hát, akarod... vagy ne szórakozzunk vele. Minek akarod levinni tejet, akkor azt lent, vagy mi? Nem, hanem szaporítani őket oda lent, hogy könyvnek. Ja, akár. Hát vagy igazából... Sokat találtál? Itt van egy 6-7-8 darab. Nyírd ki az összeset, nehogy ide jön valaki, és akkor felhasználja. Jó van. Legalább lesz kajánk, tudod. Belején. Jaja. Pont belehallottam a mikrofonba a tehén múgást. Nem tudtuk azért a játékba. Találtam egy kis szemét. Belére. Körbenézek, ha találtak valami nevet. Nincs név, jó. Mondjuk így betűtögetek. Magnak legyen. Találtam vasat, de jó. Mi legyen az első három vasból? Ötből? A első három vasból bucket. Vagy vödör, vagy pedig izé. Cserkány. Ából. Szerintem cserkánya jobban megéri. Ja. Talán. Jó, van itt több is. Jó. Na, mondani akartam, hogy csináljunk pulverizert, vagy valamit tuplázzuk az érceket. Nem rossz ötlet, nem rossz ötlet. Jaj. A 16x16-os nagyságban meg tudjuk építeni, csak nem működik. Micsoda? Pulverizer. Ja. Ahol balesz építjük.
Hát még az, nem? A pulverizer, ja. Pulverizer. Jaja. Tehén azt lekizerelem. Meg körbenézek általán egy cukor, mert azzal már az ide. Jaja, oké. Okay. Csak óvatosan. Hát mindenképpen shiftet nyomom ezerre most már. Eljöttem tőle. Uh-huh. Megjegyezted, hogy hol vagyunk? Persze, persze. Hoppá! Laci Enderman, az szép. Jó van. Na, akkor egy ember mínusz. És megvan az első egyhős csapat. Igen. Nézem a többiek, hogy állnak. Még senki se vesztett szívet. Jobban gondolom, Laci kifogta az Endermant, ránézett, ezt dur vége. Ja. De már nagyobb bányában lehetett, mert... Még nappal van. Hát, nappal is néha szokott lenni Enderman csak. A sivatagba. Rá se nézett. Hát na. Ú, 1.9-ben vagyunk, gyorsan át is állítom izét. Ú, ez csalás, ezt nem tudják a többiek. Music and Soundnál, állj is már, de... Igen, tudom. Használom. Oké. Okay. Használod? Használtam. Igen, okay. Igen. Ezt én is kiszúrtam rögtön. Hát, ha már 1.9, akkor legyen már. Hát így van, hát benne így van, nem csalás. Nem csalás, persze. Meg azt tetszik benne, hogy mutatja, hogy melyik irányba, hogy igen, igen, igen. Nem... Ez kurva jó. Na nézzük, mennyi. Megláttam, mondom, ez... Ez... Oké, nem kaptam meg az achievementet, ez tökéletes így. No, Silverfish. Akkor ő meg izébe volt. Megtalálták a bányát. Jaja. De lehet, hogy vaskarddal megnyerjük? Nem tudom. Ugye, kettő csapat van már csak teljesebb, az egyik a miénk. Jó, mondjuk jaja. Másik na régi. Uh-huh. No. Na, látlak, te vagy az oké. Uh-huh. Terestem fésztek. Itt egy vaskard. Pont eltört volna itt nem úgyis. Kéne egy info. Jó, akkor ezzel folytatjuk. Hoppa. Keresünk milyen sok. De nem mondod, találtam egy izét. Spawnert. Hol, hol, nem mondod. De. Aztán. Milyen spawner? Még nem tudom. Valószínű zombi, mert zombikat látok kiírva. Na, hát akkor... Kajával már el vagyunk látva akkor. Hát kezd sötétedni. Szerintem le kéne lassan másznunk. Igazából lassan már mindenünk van, ami kell. Aha. Hoppá! Na, kiesett az első csapat. Igen. Ez durva, ez gyors volt. Gyorsan végzünk, úgy látszik. Már ki tudjon a rég, eddig bírja. Na jó van, indulok lefelé. A crafting table-t felszedem, hogy... Oké, okay, ne legyen ott. Meg földet töm már be. Jaj, jaj. Ha nincsen föld, akkor szeg gyorsan. Na, ú, ládából, rengeteg búza.
akkor komolyan már lesz, van string, lemez, az nem tudom, csontpor, bucket, akkor már bucketot nem is kell. Hang a drum. Hát benne volt a chestbe, a spawnerbe. Szedjünk föl egy kis vizet. Legyen még föntről. Meg kell bányába keresgélni. Na, itt van akkor a bucket. Tudod, akkor nem kell. Na jó, nincs még egy chest. De árt az összes. Anyag sietnem kell, mert most már sötétedik. Sötét van talán. Vigyázz. Gyorsan. Lehet, hogy nem is gyorsítom fel akkor így ezt a részt, mert így már érdekesebb a dolog. Találtam itt egy barangot. Főleg így, hogy fél csapat már kiesett. Jaja. Igen. Ja. Oké. Okay. Látom, van szín. Kis a pusit. Legyen kajánk. Oké. Okay. Hát... Legyen. Szerintem csak egy darab chest. Pörögnek ám még, bassz. Ja, itt vannak. Ja, creeper! Hát, mit szaladgálsz? Nem lát az téged. Csak akkor megütöd is. Akkor. Na szép! Ne. Jó, akkor... Meg nem is Maritim vs. mi? Ja, tényleg. Azért az úgy kemény. Na. Nem gondoltam volna, hogy ilyen gyorsan kiesnek az emberek. Én se. Rászántam vagy pár órát. Ja, én is úgy voltam, hogy tudom én egy éjfél, hajnal egy körül végig. Time to mine. Na, ezt nem akartam. Mi? Mindegy. Ja, semmi, csak mondom, én direkt úgy csináltam, hogy... Jaj, tudom. Ne lássák a... Acsikat. Achievementeket meg kell nézni, aztán ki kéne hagyni a upgrade-et, tudod. Aha. Vagy a hot topic-ot. Jaja. Várj, én nem csináltam kemencét, te meg akkor az upgrade-et hagyod ki, vagy pedig a vasat. Már valamit kihagytam meg, már kivettem a vasat és nem kaptam semmit. Ja, akkor nagyon jó. Jó van, én meg ugye kihagyom a kemencét, mert ugye te már csináltál kemencét. Azt mondja, hogy 10-en vagyok most. Akkor itt szerintem tudok menni végig. Körben hív valahol. Nincs semmi. Tehát hány szinten csináljunk egy ilyen bázist? Hát... 10-es, 9-es, valami láva szintet kéne. Mondod, oké. Ja igen, azt mondom. Tánad egy kis húsit. Mi csak egy... Hajjál, igen. Egyik húson ment le, úgyhogy még tökéletes. Ja. Aha, hát... Nem szaladgálok annyira, úgyhogy... Na. Ja, normál jött felvenni. Itt... Ja. Oh, de jó, hogy még ennek az itemnek is van. Halli. Hello, normál. Hello. Holyhó. És anya. Felveszem amúgy, ha nem gond. Végül kétfős csapatok lettek? Igen. Ja. És ráadásul a négyből kettő maradt. Mi? Csak négyen maradtatok itt? Igen. Mi nem úgy értem, hanem már többiek meghaltak. Volt. Ja. Egy csapat volt, és akkor maradt az, hogy ugye Laci meghalt. Aha. Aztán Puszka. Utána a... Hát akkor ti ketten vagytok egymással. Figyelj, akkor ne is mesélj nekem, mert nálad most ilyen akció téma van, nem? Bányászkodunk. Bányászkodunk, jaj. Jaj! Ne állj alatta. Igen. Igen. Nincs bekapcsolva az, hogy én meg tudok ütni, Jani is benneteket néz, hogyha jól látom, meg Janis is benneteket néz. Az mindegy, csak az ő csapatjukból ne nézzenek senki. Tehát nem is tudnak, mert
Ott még ők már le is mentek. Ja, dehogy mentek le, hát itt van. Akkor ez meg Zsani itt van, csak... Itt van Zsani. Aligó, igen, én is itt vagyok. Meg itt van Janis, ne kémkedjetek, léci, kacsájék a Janis. Hát. Halló, dehogy nem. Láttam, itt lebeg a kis szellemfejed. Jaj. Igen. Nem tévesztettem el a szobát, ahol voltam. Azt tudom, nem nagyon csak szeretném zavarok. Véletlenül se elszólni magam. Ja? Mert hogy vannak itt elég érdekes dolgok. Aha. És már elszóltad magad? Még nem, mert nem mondtam meg, hogy hol. Ja. De látom, a dungeon megtaláltátok. Jaj. Volt benne egy kis búza, mindjárt is alakítom. Ziket, nem hoztad le a tuccokat? Lehozom már. Még nem hoztam le. Nézem, hogy csináltátok meg a bejárat. Aha. Én egy tóba szoktam tenni létrát egyébként. Tudom. Tudjuk, láttuk. Nem feltűnő. Legalábbis nem nagyon. User in your channel is recording. Hello. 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 Körbenézegetünk. Én felveszem, ha nem haragoztok. Nyugodtan. Hát nyugodtan, én is azt csinálom. Nincs benne na, a morf. Na, figyú, megnézem, hol vannak narjék, aztán jelentek, jó? Nem. Nem spoilerezünk. Az igen. Jelents magadnak akkor. Nagy meglepetésre mind a ketten ugyanezt csináljátok. Hát gondolom. De ne mondd el, mert az úgy már nem izgalmas. Ez már nem izgalmas. Jó, nem, ők éppen izé, ők éppen a három megszelidített ender serkenyő lovagolnak. Ja, igen. Az egyik csapathoz kurva közel voltunk. Nem mondom meg, hogy kihez. Úgy sikerült megkurcannotok. Hát Zsonit megzabálták a szilverfisek. Aha. Nekem a fél HP-mat levitték, gondoltam fölmegyek. Hát ott fönn meg belefutottam egy csontiba. Ha volt, aki rendermennyiért. Jaj, Laci az úgy kezdte az első két percben. Igen. Megcsapta egy enderben. Ja, úgy akartam lezárni ezt a rossz területet. Szintén egy csonti csapta le. Hogy aha. Ezt itt föllebetem. Mm. Ez nagyon gyors volt. Talagolott vagyok. Azt hittem, ja. Megnyerjük. Aha. Hát a szörnyekkel intézték, hogy ne. Ez nem ér. Ilyen rövid ideig még sose tartott. Nem szeretem, hogy ilyen rövid. Mert nem vigyázt hát a szilver egyik fisekre. Egyik se szereti, hogyha ilyen rövid, ebben teljesen igazad van. De ez azt jelenti, hogy neked már megvan a UHC versus szörny képzésed, ugye? Mármint? Hát, hogy hogyan lehet legyőzni a szörnyeket, tehát, hogy csonti mellett leásod magad függőlegesen, beugrik mellé, nem tud közelre nyilazni, és megölöd, meg ilyenek. Most már igen. Egyébként inkább kikerültem őket. Hát nem kerülted ki őket, hát attól purcantál. Most nem. Nem is számítottam szilverfistre. De a hot topic is kimaradni. Valaki jött. Na, 20 perc. 20 percre van, állítva az időzítő. Na. Jó, na, kell nekem egy csáki. Nekem eleve a felvétel is 20 percesre van állítva, úgyhogy tök mindegy. Lehet raksz a sütőbe majd. Ó, de jó, hogy karra csináltam. Ez a pofa? Low armor. Na de ha már itt vagyok, akkor beszéljetek, legalább ti. Mert én nem merek. Na, ezt majd megpróbáljuk kivágni. Na, most van az, hogy megcsinálták a hálószobát, és kezdődtek a homoerotikus gyakorlatok. hogy nézik mind a ketten aranyosan. Nem, én már elmentem fertőből. Ó, ennyire jó volt. Nem tudtam, hogy ebbe a videóban rá is kell egy 18-as pedig átrakni. Nem tudtad, hova jössz, Sanya? Nem. Ti jöttetek. Ugyan. Milyen igaz. Azt nézem, Nari melyik nézetből mutatta legjobban, de a hátulja egyáltalán nem tetszik. Nem.
Nem. Nézd meg, majd Fallout 4-ban nagyon jó segget lehet csinálni. Na tényleg, azt is le akartam ma még tölteni, mert körülbelül még másfél óra, mire lejön. Vigyázz, videóban vagy, azt akarod, hogy kölcsön adjék barátot. Meg szerettem volna vásárolni, igen. Na igen, igen, igen. Na, most akkor holnap reggel rádugjad az autót. Kacsa, csinálsz egy faültetést oda lentre? Van? Csinálsz, elültetsz oda egy fát? Jaj, azt akarom, azért váljunk itt a területet. 26%-on stabilizálódott a terhelés. Na, kiváló. Mondjuk ennyi emberre nem nehéz. Nem tudom, mi lesz, de szerintem még egy ebből belefér. Időben. Hát szerintem azért elég az ember. Folytatják, ahogy mi elkezdtük akkor, vagy így folytatjátok, ahogy mi elkezdtük a másikben. Ez jó lesz. Mi nem akarunk meghalni, elhiheted. Ennyi, igen. Mi se akartunk. Most jön a jó, hosszú rész. Zsani, gyere ide hozzám, és ne mondj semmit. Jaj, ne. Ez okay. Már a spoilerezés volt. Igen. Nem tudom, látod-e, hogy itt mi alakul éppen itt? Na várjál, hol az a hozzám? Na lehet, hogy hozzám nem tudsz jönni. Nem. Csak a játékosokhoz. Na mindegy, én itt videózom. Igen, igen, már majdnem. Láttam a creepereket, ha azt akarod mondani. Jaj, dehogy. Na, persze. Néztem, hogy ásod be magad a creeper tengerbe. De nincsenek sokan, támad meg. Aha, csak hármat láttam. Ti néztem, hogy így ásol felé, az majd fölkapja a fejét és elkezd felét figyelni. Na, de nem, le vannak lassulva. De... Amúgy, nem mondok semmit, jó, mert lehet játszunk még egyet. Kacsával felfedeztünk valamit, amit nem mondunk meg. Jó, így van. Na, majd kiderül. Igen, igen. Majd a videót megnézitek nálunk. Nálam. Na, Nori benyúlt egy budi ajtót, úgy látom. Budi ajtó. Ja. Kacsa már van. 45 vasam, 10 aranyam. Azt ideje lenne lepakolni otthon, nem? Nem. Azt a mindenségét. Már megint spoiler. Úgy látom, ez egy hosszú játék lesz, és törpék fognak egymás ellen csatázni, valami assúgja. Törpék. Hát a föld alatt élnek, a föld alatt növesztenek fákat, mindent a föld alatt csinálnak. Jaj! Kaját meg elfelejtenek levinni, aztán megmukorodnak, éhen halnak. De nem úgy van az. Megvárjuk a nappalt. Aj, Akaris, pedig tudod, milyen jól elgondoltunk mindent. Azt tudjátok, hogy volt ez a órának a kis bugja, hogy ha megcsinálod a receptet és nem veszed ki, akkor mutatja nekünk az időt. Aha. Uh-huh. Ezt kivették ebből a snapshotba. Oh. És akkor hogy tudod megcsinálni az órát se, hogy? De, hát megcsinálod az órát, és kiveszed. Muszáj vagy lecraftolni is kivenni. Ja, hogy addig nem azt a textúrát rakja rá. Értem. Igen, igen, igen. Ügyes. De egyébként F3-ba írja az időt. Ez komoly? D1 van és 0,13 a nap. Ez melyik sorban van? Igen, ezt egyébként tényleg ezt az információt... Ja, megvan. Lokál difficulty résznél. Azt a... Lol. Csak hogy úgy... Na, és akkor itt van a közepén, ennek ide teszünk egy dörstet, illetve közepén nincs ki, mert... város, de... Dörstet, oké. Oh my god. Jajaj. Oh my god. Nem mondom meg mit és hol látok. Nyomjad a shiftet, mert Zsani lát valami. Ja. Igen. Benéztem a látok. Igen? És alát? Akkor lá van, ahol alattunk. Aha. De nem erre. Itt. Erre. Mi a jó Isten csináltak ti? Tényleg, itt van. Aha. Itt van valahol, ja? Itt van a láva. Itt. Oda? Itt a fejek csak repüljenek ide. Itt van valahol. Megnézzük, hogy hagyjuk. Ne, valamit akarnak. Állj meg.
Milyen jó, hogy közben itt kísértünk. Igen, kísértetnek jó lenni. Be tudunk költözni a creeperbe. Kár, hogy irányítani nem tudjuk a szörnyeket, az úgy érdekes lenne. Ha most ránézek. Amúgy csúnya poé lenne. Tudod, hogy aki meghal, azután dolgozik az összes csapat ellen szörnyek. Csanya, fejedben vagyok. Bal klikkel lehet a játékosokba belemenni. Csak utána nem tudsz bugolni. Én nem bugoltam. Ja? Azzal jössz ki. Aha. Tényleg. Ha itt. Már nagyon hallani. Csak azért mondtam az előbb, hogy nem mozog, mert a lépés, hogy lássam. Tudom. De mindegy, szerintem ott maradhat, vagy ne. Mondjuk sütni tudunk vele, nagyon gazdaságos. Szerintem van hozzá egy kis blokkot, hogyha esetleg belefúrnák rögtön, tud. Ja. Aha. Nézem, hogy mit csinálnak, szia Zseni. Földblokk? Földblokk van? Ja, hogyha nem találsz szertában mögötted. Osztán, nem? Aha. Hello. Hello. Okay. Az igen. Aha, igen. Hoppá. Narinak már páncél? Ja, van. Nem mondjál semmit. Mindjárt nekünk is lesz. Na jó, most ide jöttetek, akkor én visszamegyek a másik helyre, mert ezt te veszed, Zsani. És az utolsó egy órában, Sanya, megnéztem a snapshotos videóidat, de ilyen speed változatba. Gyorsan. De végül is amúgy semmi hasznosat nem találtam, mert hogy már egyszer megnéztem, csak azt hittem kifelejtettem valamit. Na nézzük, megnézem, mi a gyengessége ennek a helynek. Ennyire messze lenne. Azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4, 1, 2, ez nem fog kinőni ez a fa. Nem fog. Nem. 2, megvan neki az 5x5x7. Ja, nem nő ki. Na jó. Hát de bomi lezgettés nem nő ki. Ne. Hát, mit akarok ezt? Őszni. És igen. Igen, az a végső. Ja, igen. Csinálunk egy kapat. Nézem, hol jó. A tökönben vannak a koordináták az F3-asban. XYZ egymás mellett. Igen, csak hanyadik sorba. Víz is van alatta? Vagy mellette vagy? Az a vagy második teszem. Blokk első sora. Ja, blokk! Az, okay. Aha. Jó. Úgy, van még földünk. Jaj. Vagy homok, vagy valami. Mi az? Köré. Tényleg. Tehát... Jó. Repültem a világból. Jó, akkor ez van. Orra. Eltört a... csákány. Tört a külcsön. Jó? Yeah, világ. Aha, igen. Alakul. Na. Megnéztem, hogy egymáshoz viszonyítva hol vannak. Itt beálltam egy olyan helyre, ahonnan mind a két. De már megint spoilerezem, ezek szerint nagyon messze van. Nem mondom, beálltam egy helyre, ahonnan tudom, hogy melyik játékos merre van. 16, 18, 19, 20. Végül is mekkora is volt a border, a határ? 1000-es, úgyhogy elvileg 2000-es átmérő. Hát akkor ez nem egy kis terület. Ennyi emberhez. Hát jó, csak két csapatra elég nagy. Hát meglehetősen. Majd erőteljesen keresni kell a másikat. Hát legfeljebb majd megegyeznek valahol, valami. Aha. Helyben. Hát a más nem jó. Találtam csak. Csak?